igen, az egy nagyon összetett fogalom. Mai napig próbálják ezt meghatározni, hogy mi az etikus címkézés. Az én szakemberi szempontomból az etikusi címkézés az legalább betartani a minimális kéréseket, amit a törvénykezések előírnak. Tehát az 1169/2011-es uniós címkézési szabály, de azon kívül még van itt fel tudok sorolni az 1333-as uniós szabály az adalékokkal. Ott is van egy pár ilyen bejegyzés, hogy kell kódolni őket, a kódrendszert, hogy kell feltüntetni, csökkenő, növekvő sorrendben. Mit jelent az, amikor több helyről adalékanyagok bekerülnek egy végtermékbe, és akkor hogy tüntetjük fel? Az első etikus dolog az, hogy a fogyasztó, az ottani országnak a fogyasztója el tudja olvasni. És tovább akkor mindent, amit az 1169-es előír, tehát vannak kötelező dolgok, amik meg kell jelenjenek. Szerintem ez az etikus. Tehát a megnevezése, ha etikusságról beszélünk, etikailag úgy kell megnevezd a címkédet, tehát a termékedet, hogy ne félrevezesd tehát hiába például írják, hogy hagyományos kolbász. Tehát, és közben egy akkora gyárba egy uniós recept szerint van gyártva, tehát semmi hagyomány nincs benne. Tehát félrevezeted a fogyasztót. Tovább, mit tartalmaz? Tehát ha az uniós szabály azt írja, hogy csökkenő sorrendben fel kell tüntetni a fő összetevőköt, tehát akkor ha egy májpastétumban a máj csak 15%-a, és a víz és a kukorica keményítő a 60%-a, akkor nem teszed fel elsőként a húst vagy a májat, hanem harmadikként. Ez az etikus. Azon kívül mindenféle adalékanyagokat, allergéneket, még akkor is, ha fennáll a veszély, hogy a fluxuson valahol érintkezett egy allergénnel, mint például egy tájpor, vagy mogyoró, vagy ugye ezek a fő adalék anyagok, amelyik allergiát tudnak kelteni, akkor is fel kell tüntest. Szerintem ez az etikusság. Tehát ha nem etikus, elsősorban nem azt teszel, ami a címkén van. A másik az, hogy vannak olyan dolgok benne, amiről mi úgy mondjuk, hogy veszély. Tehát ez nálunk, mikor egy terméket kihívnak, és egy terméket végig kísérünk a fluxuson, és megnézzük, mi a végtermék, mindig ki kell számítani, hogy mik a veszélyek, és mik a kockázatok. Egy termékvonalon vannak kockázatok, a kockázat annál nagyobb, minél több veszély tud megjelenni egy termékbe. És ha nem etikus dologról beszélünk, akkor a terméket fel van írva, hogy pasteurizált. És közben nem pasteurizált, hanem csak felmelegítik egy bizonyos hőmérsékletig. Ott már mikrobiológiai veszélyek vannak. Tehát a kockázata, hogy egy fogyasztó megbetegedjen, itt vannak TBC, Salmonella, Coli, tehát ez a sok betegség, fennáll. És akkor már egy nagy kockázatú termékről beszélünk. Ezért vagyunk mi a fluxuson, leállítjuk a gyártását, megbeszéljük a dolgokat, és a végén pedig vagy a címkézést határozzuk meg, hogy itt nem jó, meg kell változtatni, a pasztőrözött szót ki kell vágni, vagy betartják azt, hogy akkor tényleg paszteurizálnak. Tehát ez az etikusság maga egy termék gyártásában. A másik, akkor vannak kémiai veszélyek, ugyebár, hogy az adalékanyagokat mondtam, vagy nehéz fémek, vagy ismeretlen összetevőköt teszünk bele, annélkül, hogy feltüntessük. De itt
21. században a legnagyobb veszély, ugye most mindenki gluténmentes termékeket keres, monoglutamat termék, tehát olyan legyen, hogy ne legyen benne ilyen tartósítószer, színezék, színező, édesítők, és mégis beleteszik, és nem jelenik meg a címkébe, akkor veszélyeztetik az egészséget. A trendek az uniós piacon, és az unió is elvárja azt, hogy a termelők minél több információt adjanak át egy kis címkén. De nem hosszú szövegekben, és nem szuperkódolt szövegekben, mert egy Sárika néni megveszi és kezded neki az E330-at, E335-öt, és így tovább, és így tovább. Ő csak annyit lát, hogy egy csomó kémiai vegyszer van benne. De az is lehet, hogy az egy citromsav, egy valami, ami normálisan már régebb is tettek bele, vagy egy szódapor, vagy akármi. Hanem a mai trendek, ezek a QR kódok, ugye, hogy egy applikációval oda tartod, és a termékről egy egész mesét mond el. Tehát ha valami többet akarsz tudni, hogy ki áll a termék hátánál, honnan jött a termék, mert ez az uniós fő trendje, hogy a fogyasztó nyomon követhesse, ne kelljen egy hatósághoz forduljon, hogy nyomon követhesse egészen a farmig azt a terméket. Jelenleg úgy történik, hogy ha valaki valamit vett, és valami nem tiszta, vagy valami nem tetszik, akkor jönnek hozzánk, ugye, fogyasztóvédelmi hatósághoz, vagy hozzánk az élelmiszerbiztonsági hivatalhoz, és mi utána nézzük, hogy honnan jött, mi jött, hol gyártódott, mi gyártódott. De az Unió ezt szeretné elérni, hogy egy egyszerű applikációval egy fogyasztó, vagy ha nagyon tetszik a termék, akkor tudja felvenni direkt a kapcsolatot, vagy kapcsolatteremtés, információ átadás, tehát ez ami be fog következni, tehát sok helyt már az Unióban már kísérleteznek ezzel, van, ahol már bevált, úgyhogy remélem nálunk is hamarosan megtörténik. A címkénél azt ajánlom, hogy az összetevőköt is meg kell nézni, persze a szavatosságát. Elsősorban mindenki az árat nézi, sajnos a mai nap, ezt éljük, és meg kell nézni, hogy ki gyártja. Tehát az elsősorban, amikor leveszel egy hiper-szupermarketba egy darab túrót, sajtot, ott nem fogja senki elmesélni, hogy ő ki az, mi az. Amit ír a címkén, hogy hagyományos, hogy valami, azt azért nézzük meg, hogy ki gyártja. Én azt ajánlom, hogy amikor tényleg valami hagyományos terméket, vagy valami finomat akarsz enni, akkor gyere el a havi vásárra, ott a termelővel direkt kontaktusban vagy, oda nem kell címke. Azt ő megmondja 100%-ban, és látszik rajta, hogy áll elő a termékivel. Tehát az információt, azt, amit meg akarsz tudni, hogy mi áll a termék hátánál, ott direktben megkapod a pultnál. És ez volna a trend, és mindenhol látom az uniós országokban, ezt promoválják, hogy a helyi termelőköt, a helyi feldolgozókat, a kisebb középkategóriákat városra mehet a nagy tömegű, industriális, mondjam így, termelés. Mi kisebb zóna vagyunk, én ajánlom melegen, hogy vegyük fel a kapcsolatot ezeken a vásárokon, és direktben megtudod, hogy ki az, mi az. A kistermelőknek nem kell bonyodalmas címkézés, a kistermelőnek a megnevezése legyen az, tehát az etikusságról, hiába írom fel jó kecske sajt, és közben a tehénkét fejem otthon. Ez az első dolog, ami a kistermelőknél fennáll, de erre mi vigyázzunk, tehát hogy ne úgy legyen. Legyenek beegyeztetve, a címkén meg kéne jelenjen a beegyeztetési szám, tehát a
Az egyik garancia, hogy a termék kontroll alatt van kistermelőnél, középtermelőnél, nagytermelőnél, hogy ez az azonosító kód rajta van. Most, hogy a kicsi termelőnél, mikor vannak, hogy mondjam én, engedmények, tehát amikor ömlesztve hozod, mint egy kis termelő, akkor mi nem várjuk el, hogy minden a kicsi parasztól, azt a kicsi sajtot mindegyikre címkét és allergéneket és ilyen-olyan dolgokat feltegyen. Viszont minimális dolgot ki kell tüntessen, tehát hogy mikor volt legyártva, ez már a becsület dolga újra, mikor volt legyártva, azt, hogy a piacra hozza úgy, hogy a hőmérséklet legyen betartva, és azt tüntesse ki, vagy legalább mikor átadja, legyen megmondva a fogyasztónak, hogy vigyázzon, mikor hazamegy, vagy ez legyen rajta, hogy tároljuk. Ez egy nagyon fontos egy nagyon fontos kritérium, amit elvárunk tojástól megkezdve egészen a tájtermékig, hústermékig, hogy a tárolást hogy kell otthon. Egy dolog, ahogy az üzletben van, vagy a pulton, és egy dolog, ahogy otthon tárolod. Tehát ez az információ jusson el a fogyasztóhoz, a kistermelőknél. Tehát a címke ennyit kéne tartalmazzon. Név, körülbelül mikor volt gyártva, és mit tartalmaz, tehát maga a név általában az ilyen kistermelőknél már benne van az, hogy mit tartalmaz, és hogy kéne tárolni.